Első ének. Ég a nap melegtől a kopár szík sarja, tikkat szöcske nyájak legelésznek rajta. Nincs egy árva fűszál a tors köztkelőben, nincs tenyérnyi zöld hely nagy határmezőben. Bogják hűvösében 10-12 szolga, hortyog, mintha legjobb rendin menne dolga. Hely pedig üresen vagy félig rakottan, nagy szénás szekerek áldogálnak ottan. Ösztövér kutágas, hórihorgas gémmel, mélyen néz a kútba, s benne vizet kémlel. Óriás szunyognak képzelné valaki, mely az öreg földnek vérít most szíja ki. Válunál az ökrök szomjasan delelnek, bőgölyök hadával háborúra kelnek. Befelült lackó a béresek nyakára, nincs ki vizet merjen hosszú csatornára. Egy, csak egy legény van talpon a vidéken, meddig a szemellát puszta földön égen. Szörnyű vendégoldal reng araszos vállán, pedig még legénytől sem pehelyzik állán. Széles országútra messze, messze bámul, mintha más mezőkre vágyna e határról. Azt hinné az ember élő tilalomfa ütve általútnál egy csekély halomba. Szép öcsém, miért állsz ott a naptüzében? Ládd a többi horkol bogja hűvösében. Nyelvel a kuvasz is földre hengeredve, a világért sincs most egerészni kedve. Vagy sohasem láttál olyan forgó szelet, mint az, aki mindjárt megbirkózik veled, és az útat nyalja sebesen haladva, mintha füstokádó nagy kémény szaladna? Nem is azt a forgó szelet nézi, mely a hamvas útat véges végig méri. Túl a tornyon, melyet porból rakott a szél, büszke fegyver csillog. Büszke hadseregkél, és amint seregkél szürke porködéből, úgy kell a sohajtás a fiú szívéből. Aztán csak néz, előre hajolva, mintha szíve lelke a szemében volna. Szép magyar leventék, aranyos vitézek, jaj, be keservesen, jaj, be búsan nézlek. Merre, meddig mentek? Harcra, háborúba, hírvirágot szedni gyöngyös koszorúba, mentek-e tatárra, mentek-e törökre, nekik jó éjszakát mondani örökre. Hely, ha én is köztetek mehetnék. Szép magyar vitézek, aranyos leven. Ilyen forma Toldi Miklós gondolatja, mely sovárgó lelkét mélyen szántogatja. És amint fő magában, amint gondolkodik, szíve búbánatban összefacsarodik. Mert vitéz volt apja, György is, álnok bátyja. A királyfi mellett nőtt fel, mint barátja, s míg ő béresekkel gyűjt, kaszál egy sorban, gőgösen henyél az a királyudvarban. Itt van immár a had Lacfinádor hada, itt kevés hadával Lacfi Endre maga. Délcegen megüli sárga paripáját, sok nehéz aranyhím terheli ruháját, és utána nyalka kolcsagos legények, tombolván alattok cifra nyergümének. Nézi Miklós, nézi, dehogy veszi észbe, hogy a szeme is fáj az erős nézi. Hé, paraszt, melyik út megyen itt Budára? Kérdi Lacfi hegykén csak amúgy félvállra. De Toldinak a szó szívébe nyilallik, és olyat döbben rá, hogy kívül is hallik. Paraszt, én. Emígy füstölök magában. Hát ki volna úr más széles határban? Toldi György talán a róka lelkű bátya, ki Lajos királynál fenn a tányért váltja. Én paraszt?
Én? Amit még e szóhoz gondolt, Toldi Györgyre szörnyű nagy káromkodás volt. Azzal a nehéz fát könnyedén forgatja, mint csekély botocskát végénél ragadja, hosszan, egyenesen tartja félkezével, mutatván az utat, hol Budára tér el, s mintha vassá volna karja maga válva, még csak meg se rezzen a kinyújtott szálfa. Nádor ispán látja Toldit a nagyfával, és elámul rajta mindegész hadával. Emberez magáért, Lacfi mond, akárki. Nos, fiúk, birokra, hadd lássuk, ki áll ki. Vagy ki tartja úgy fel azt a hitvány rúdat, amelyel mutatja e suhanc az útat? Szégyen és gyalázat, zúg morog mindenki. Egy paraszt fiúval mégsem áll ki senki. De ki vín a bajt az égi háborúval, szélvészes, zimankós, viharos borúval, és ki vín a Isten tüzes haragjával, hosszú kacskaringó, sistergő nyilával, mert csak az kössön ki Toldival, ha drágas, nem megunt előtte Isten szép világa. Jaj, keserves annak, aki jut kezébe, meghalt anyjának is visszarí ölébe. Elvonul a hadnép hosszú tömött sorban, Toldiról beszélnek az egész táborban. Mindenik mond néki nyájasat vagy szépet, mindenik derít rá egy mosolygó képet. Egyik így szól, bajtárs, miért nem jössz csatára? Ílegénynek, mint te, ott van ám nagyára. Másik számva mondja, szép öcsém, benagykár, hogy apád paraszt volt, s te is az maradtál. Elvonul a tábor, csillapul morajja. Ezt a szél elhordta, azt a port akarja. Toldi meg nagy búsan hazafelé ballag, vaskos lábnyomától messzereng a parlag. Mint komor bikáé olyan a járása, mint a barna éjfél szeme pillantása, mint a sértett vatkan, fú veszett dühében, csak nem összeroppan a rúd vaskezében.